Szeretnénk kipróbálni a már jól bevált Interspect oktokopter és Interspect mérőkamera párosítást speciális 3-dimenziós szűréseket igénylő feladat esetében. A nagy felbontású fotogrammetria segítségével előállítható a bányamérés szempontjából érdekes felületek virtuális térképrendszere. De mi van akkor, amikor a felhagyott bányát sűrű vegetáció borítja? Számos mérőműszert kidolgoztunk a felmérési nehézségek leküzdése érdekében. Lassan 4 éve teszteljük saját gyártmányú pilóta nélkül repülőeszközeinket is. Így arra voltunk kíváncsiak, hogy az új berendezések segítségével mennyire lehet leszűrni téli időszakban a fásszárú növényzetet, és milyen pontosan lehet feltérképezni a munkaterületet. A repülés megtervezését az új légifelmérés tervező szoftverünkkel végeztük. A szoftverrel a repülés tervezése nagyon egyszerű. Felhívja a figyelmet a tiltott és a veszélyes légterekre is. Először a kamerát kell kiválasztani, ezután a repülőeszközt választjuk ki. Megadjuk a kívánt felbontást, majd hogy ettől mennyiben térhet el a repülés. Megadjuk az átfedéseket, és már rajzolhatunk is. A szoftver elkészíti a repülési sorokat és a képkészítési pontokat. Ezen kívül ellenőrizhetjük a várható átfedéseket is. A sorok iránya optimalizálható, a repülési terv utólag is módosítható. A felszállásra koratavasszal a hóborítás lecsökkenésekor került sor. A bánya feletti széllökések ellenére stabilan és pontosan repülő kopter gyorsan végzi a munkáját. A gyérlombállapot ellenére a bánya nagy részét áthatolhatatlan és látszólag átláthatatlan dzsumbúj borítja. Abból indultunk ki, hogyha egy pont 2 vagy 3 felvételezési pontból is rögzítésre kerül, direkt tájékozás vagy jó minőségű kapcsolópont hálózat esetén meghatározható a helye. Így a pontfelhő alsó része akár a talajszintet is visszaadhatja, épp úgy, mint a légi lézerszkennelt felvételek esetében. Interspect B3.1-es oktokoptert és Interspect U3.1-es kamerát használtunk. Az 1 hektárnál alig nagyobb munkaterületet egy felszállással repültük le, de a kamerarendszernek köszönhetően a függőleges kameratengelyű ortofotókkal szimultán északról és délről is készültek 45 fokos felvételek. Ráadásul közeli infravörös csatornát is rögzítettünk, már jelen felméréshez nem volt szükségünk multispektrális felvételekre. Jól megfigyelhető, hogy az oktokopter milyen pontosan helyezkedik vissza a megjelölt felszállási helyre. Szerettük volna bemérni a köveket és a bozót alatt kihelyezett kapcsolópontokat, hogy ellenőrizhessük, hogyan adja vissza a virtuális eredmény a telepen tapasztaltakat. A telepi felmérést először élvonalbeli geodéziai GPS-ekkel szerettük volna elvégezni. Ez eleinte működött is, de amint elindultunk a völgy alja felé, a mérés lehetetlenné vált. A bánya körüli külső pontok bemérése gyorsan ment, lent viszont egyáltalán nem tudtunk mérni a megadott pontosság mellett. A bánya falai visszaverik a műholdról érkező jeleket, ezzel olyan zavart keltve, ami lehetetlenné teszi a völgyai mérést. Ez a jelenség nem a földrajzi elhelyezkedéstől, hanem elsősorban a geometriától és egyéb zavaró tényezőktől függ, így minden hasonló munkaterületen jelentkezhet. Végül a Topcon mérőállomásával mértük be a peremről is látható völgyalgi objektumokat és mérőjeleket. Ez a módszer nagyon időigényesnek bizonyult, és csak pár pont koordinátáját szereztük meg vele. Ehhez képest a fotogrammetriai felmérés eredménye a teljes felületről megadja a koordinátákat és a magassági információkat, a felbontásnak megfelelő részletességgel és információtartalommal. Amint az eredményen is látható, a szűrés jól sikerült. A fák alatt lokalizált pontok is 4 cm-en belül voltak magassági értelemben a terepi méréshez képest. Ez azt jelenti, hogy hasonló esetekben a légi fotogrammetria biztosítja a leggyorsabb és egyben a legrészletesebb felmérési lehetőséget. De nézzük, mit állítottunk elő a mérőberendezéseinkhez is javasolt Photoscan szoftver segítségével. A szűrés után a felületmodell mellett egy terepmodellt is kapunk, amelyre ráhúzhatjuk az ortofotó mozaikot. A fényképfelvételen a fák is látszanak, így amikor rányítjuk az ortofotót a leszűrt terepmodellre, a képeken látható növényzet és kerítés elfeszik a felületen. Most a függőleges kameratengellyel készült fényképek állását szemléltetjük. Az ellenőrző pontokat bekapcsolva láthatjuk, milyen kevés pontról lenne információnk légi felmérés nélkül. Most a bánya körül elhelyezett mérőjeleken lévő kapcsolópontokat látjuk.
A saját ellenőrző mérésünktől függetlenül később egy másik cég is felkereste a helyszínt. A GPS.com Kft. Geodéziai GPS-es mérései és a terepmodellünk között 9,4 mm átlageltérés mutatkozott magasságban. A saját ellenőrző méréseink 4 cm eltérést mutattak, de ez adódhat a mérőállomás helyének meghatározási hibájából is.